További sok sikert kívánunk az elkövetkezendő hangulatok javításához. Hello, szevasz! Beköszöntött a tavasz! Szeretnék bemutatkozni, én Pulle vagyok. Buzgóan nagy szeretettel szeretnék köszönteni mindenkit, aki erre a videóra tévedett. És nem is igazán szeretnék spoilerezni túl sokat, úgyhogy nem szaporítom tovább a szót, vágjunk is azonnal bele. Jó borzongást. Akik alapból itt vannak nekem és várják, hogy mikor jönnek a videók. Igen, nagyon vicces volt, kurva vicces volt, kétszer be kellett vágni egymás után, mert az elsőnél is majdnem csapkodtam a térdemet, de most így a másodiknál kurva jó. Azt, igen, ez igaz. Fűszeres paradicsomos mártás. Én 100%-ig elhiszem, hogy a semmiből jöttél, de abban is biztos vagyok, hogy ezzel a hozzáállással oda is tartasz. Van a jó, meg a rossz. Én is szoktam buziskodni. Potenciális csulapont lenne, tudod, hogy meg lehetne célozni. Ezt úgy hívják, hogy stílus. Keres rá, hogyha szeret. Szia Ati, lassan 3 éve, hogy követlek, és erre büszke vagyok. Egy mély időszakomban mentettél meg, amiért sosem lehetek elég hálás. Minden álmom az, hogy beszélgethessek veled, hogy elmondjam, mennyire fontos vagy, és hogy egy megmentő lelést és szavakat, tanácsokat kaphassak. 3 erdélyi koncertben voltam, Csiki Pilsner Fesztivál 2022, 5. hó 28. Vibe Fesztivál 2023, 7. hó 6-a. Csíkszereda 2024, 6. hó 22. És brutál, amit művelsz velem. Terápiaként, hogy az összes élményem, ami veled kapcsolat, és egyszerűen imádlak. Sokat kihozol belőlem, és nagyon inspirálsz. Sajnos Puskában nem tudtam elmenni, mivel eléggé messze, és a szívem tört összeérte. És szombaton 2024, 6. hó 22. Amilyen sót nyomtatok, az elképesztő. Szóval nincsenek rá, hogy mennyire fontos vagy, nélkül biztos nem legyen életváltozásom és településen. Büszke vagyok rád, nagyon szeretlek vagyok. Úgy érzem, ezen nem kell sokat gondolkoznom, hogy mit írjak. A Paul Street egy olyan név, amivel először 7 éve találkoztam. Kis aranyos srácként beszéltél rejtélyesebbnél rejtélyesebb dolgokról. Bármikor, amikor meghallom a neved, mosoly kerül az arcomra, és bármikor megnézem egy videódat, mindig jobb kedvre derülök, de ugyanakkor el is gondolkoztatnak. Miattad kedveltem meg a rejtélyes dolgokat, és emellett tök jó sorozat volt a Szemetes Láda is, aminek szürke napon mindig jót nevettem. Nagyon sajnálom, hogy már nincs igazán tartalom, de emellett nagyon büszke is vagyok rád. Remélem, egyszer visszatérsz, és sok új rejtélyes videót kapunk tőled. Addig is, jó borzongást!
Szia, Azi! 2020 évvége felé fedeztem fel az egyik zenét, ami a Fufu Flex. Nagyon nagy vibe volt, nagyon megtetszett nekem, és onnan kezdtelek el téged hallgatni. Miután kiadtad a Camouflage, széthallgattam az albumot, és nagyon menőnek éreztem magam, amiért az osztályban én hallgattalak, akkor csak. De sem mesélni az első pár közül zenéteket, nagyon jó ötlet volt. Most itt vagyunk, 2024-et írunk, és történelmet írtatok. Örülök, hogy én már viszonylag régóta hallgatlak téged, és végigkövettem a sikereid. Köszönöm, hogy megírtátok ezeket a csodazenéket, mert ha ezek nem lenne, lehet már én sem lennék. Ha baj volt, van, zenétek nagyon sokat segítenek nekem. Annak is örülök, hogy az iskolában nagyon legnagyobb van mondhatni. Szeretlek, és remélem, hogy még sok ilyen mesterművet csinálhatok. Like troubled water running cold, where time can heal but this won't. Oh, so before you go, was there something I could have said to make my heart beat better? If only I had known you had a storm to weather so. Őszintén, nekem Ati nem csak az Ariaként jelent sokat, hanem mint Baukó Attila és mint Paul Street. Régen, mikor még YouTubeozott, állandó programom volt, hogy miután hazaértem, megnéztem az új, vagy éppen régi videókat. Nagyon tetszett, hogy kifejtette egy csomó témában a véleményét, és tök közvetlen, és eleve, hogy a saját életéről is mesél, nagyon nagy dolog. Sokkal jobban éreztem magam, miután megnéztem a videóit, például egyik kedvencem a Szemetes Láda sorozat volt. Imádom, mint az Aria, de hiányoznak a videók. Utoljára tavaly születésnapon mondtad ki videót, de akár ha csak live lenne, az is nagy királyság lenne. Egyikben boldog névnapot kívánt nekem, sírtam. A lényeg, hogy imádunk Ati, örülünk a sikerednek, és rád hülyén hangzik, de büszkék vagyunk rád, és hova jutottál, és sosem felejtünk Pule. Imádtam a Pule videókat, a témákat, a sztorizásokat, és amit még nagyon hiányoznak, az ikonikus mondatok. Mint például Jó borzongást. Fűszeres paradicsomos mártát. vagy akár a Potenciális csulapont lenne. és még végtelenségig sorolhatnám, de egy a lényeg, szeretünk Pule. were the better part of every bit of beating heart that I had, whatever I had. Szia, Ati! El szeretném neked mondani, hogy mennyire hálás vagyok, hogy elkezdted a videózást. Én 8 éve nézem a Paul Streetet a mai napig. Amikor rátaláltam a csatornádra, a spanyol törőják volt a legfrissebb. Megnéztem a videót, a csatornádat, és annyira megtetszett, és igaznak lett, amit 13 évesen mondtál az iskolára, hogy azonnal feliratkoztam. Így benne voltam az azonnal feliratkozóba. Nagyon sok mély pillanatban éreztem azt, hogy meg kell nézni a videót. Így tettem, jobban lettem. Ezért is nagyon hálás vagyok, és köszönöm neked az általad megismertem a testvéremet, legjobb barátom, és remélem nem cserélném át azokat a pillanatokat, amikor már láttam, hogy Paul Street úgy videót tett közzé. Remélem, hogy nem hagyod abba, és fogok felkelteni a régen elhagyott pár utcát, és újra végig sétálsz, és hálát. Igazából én, amikor visszanézem a videóid, akkor mindig ilyen nosztalgikus érzés kap el, mert emlékszem 2017, 18, 19-ben mindig, amikor hazaértem, téged néztelek egyből suli után, és most ha visszanézek egy videót, akkor elkap az a nosztalgikus érzés, amit nem tudok elmagyarázni. De viszont hiányoznak a videók, és el sem hiszem, hogy abból a kis srácból most igazi sztár lett. Remélem a jövőben, majd ha a sors is úgy hozza, kapunk új videót, de addig tudd, Azi, hogy szeretünk, imádunk, és reméljük, hogy jó sok sikert élsz el, mert megérdemled. Toast to the ones that we lost on the way, 'cause the dreams bring back all the memories, and the memories bring back your. Johnny can remember the day, but I do. Johnny had to walk near the graves, I didn't know, but you don't really care how it feels, am I right? And you don't even know how to feel, yes you're right, but I don't even care.
why you looking down on me like my friend never died? I saw his blood, I saved my soul to finally feel like I was more than just that ghost, that ghost, that ghost. I follow you no matter where you go. I guess you already just saw. I look him right in the eye and I see the lonely boy. He has nowhere to go. He's saying, darling, hold me close, 'cause I don't wanna let you go. Breaking windows, closing doors, that's how I got paranoid. Szia, Ati! Nóra vagyok Keszthelyről. Én azok közé a fanok közé tartozom, akik a legelejétől ismernek téged, de nem Azariaként, hanem Paul Streetként. 9 éves lehettem, mikor egyszerűen rád fügtem. Nem telt el egy olyan nap sem, mikor ne beszéltem volna róla. Nagyon sokat segítettél nekem átjutni azokon a korszakokon, mikor a szüleim veszekedtek éveken keresztül, konkrétan a semmi. Begyógyítottad a sebeim, mikor mentálisan romokban voltam. Te segítettél át minden rossz dolgon. Nagyon szépen köszönöm. 2023. 5. hó. Ásaján. Zalaegerszegi Sörfesztivál. Ez volt az a koncert, mint megváltoztatott. Nem tudtam eldönteni, hogy sírjak, vagy nevessek. 5 évet vártam arra a koncertre, mert minden álmom az volt, hogy eljussak egy koncertre. Igaz, veled nem sikerült képet csinálnom, de Fészekkel sikerült. Köszönöm azt az estét, hihetetlenül jó volt. Ezt édesanyám nevében is megköszönöm. Nagyon büszkék vagyunk rád, hogy ideig eljutottál. Hiába voltak gátak, te mindig áttörtél őket és haladtál a saját utadon. Milliónyi motivációt, életkedvet adtál az embereknek úgy, hogy szerintem nem is tudtál róla. Ennyi lett volna az én kis monológom. Nagyon szeretlek, nagyon szép napod, puszilunk. Nekem a Paul Street jelenség volt a gyerekkorom. Körülbelül 7 éve kezdtem el nézni Pulit. Sajnos valami oknál fogva abba hagytam, és 2 évvel ezelőtt mutatta megint a tesóm, hogy létezik ilyen. Azóta nézem a régi videókat, és várom az új videókat. Annyit még azért, gyere vissza, és ne hagyd abba a videós pályafutásod. Rengeteg ember várja a videóit, ne hagyd abba ezért, mert egy Európa szerte ismert pop előadó vagy. Várunk vissza tőle. Once upon a younger year, when all our shadows disappeared, the animals inside came out to play. When face to face with all our fears, learned a lesson through the tears, make memories we never knew them fade. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. When you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights that never die. Putting down, loud a fire they can't put out. Call your name into the shining stars. He said go venture far beyond the shores. Don't forsake this life of yours. I'll guide you on, no matter where you are. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. When I was just a kid, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember.
My father told me when I was just a child, these are the nights that never die. Szia Ati! Kiskorod óta követlek, 10 éves korom óta követem a munkásságod, és már lassan 18 vagyok. Tudod, a zenék nagyon sokat segítettek nekem pusztán, hogy meghallgattam, és az életem sokkal szebb volt csupán azzal, hogy létezel. Nincs olyan nap, hogy ne hallanám a hangod. Minden nap szinte vagy a zenéit hallgatom, vagy a videóid. Nagyon sokat tudtam tőled inspirálódni. Fel sem tudtam fogni, hogy látni foglak a Puskásban olyan közelről. Mikor meghallottam az emulátort, elkezdtem rajta sírni. Olyan jól esett hallani ezt a zenét. El sem hiszem, hogy végig tudom követni, a sikerről sikerre mész. Kívánom, hogy minden álmod valóra váljon, abból a pici Atiból egy elképesztően híres, megosztó személyiség lettél. Sokszor átéltél, de tudom, hogy nem érdekel téged, és mész tovább. Kívánom, hogy az életben sok sikered legyen, és vigyázz kérlek magadra, szükségünk van rád még, Ati. A fűszeres paradicsomos Mártást legyen veled. Szia Ati, szeretném neked megköszönni, hogy általad létrejött a Paul Street, és pullaként ilyen videókat csináltál a nézőközönségnek. Videóid nem csak rajtam, de fixen sok emberen segített. Ha nem találok rá YouTube-on 2020 nyarán, akkor szerintem teljesen más lenne az életem. Bízok benne, hogy még fogsz nekünk akár csak egy videót is csinálni. Hálás vagyok neked, sok mindent tanítottál nekem a videójon keresztül. Köszönöm. I was coming and going, everything that I just heard went away, and I don't wanna stay. Drága Attila, nagyon szeretünk, Istenként tekintünk rád. Zenei karriered csak úgy ív el, mint az atom. Te a YouTube csatornád nem. Már egy éve nem volt rajta videó. Hiányoznak a GTA live-ok, hiányoznak a szemetes láda videók, hiányzik az, amikor azt mondod, hogy Jó borzongást. hiányzik a kule. Én amikor először láttam az egyik videódat, körülbelül 6 éve, nagyon megtetszett a stílusod, ahogy megvágtad, és mindenben. Kedvenc videósom voltál, és a mai napig is az vagy. Remélem, hogy nem tűntél el végleg, csak egy kis időre. Nagyon szeretünk, Ati, várunk vissza, Réka. Asking for it back. We fall in trenches and no one can save us. If we committed sins, there's no one to blame us. I see the broken windows, I see the two sides. I heard your voice, but it went away. It's up in the skies, the tragic final moments, and I keep hearing lies. Do me a favor and just save your last goodbye.
Köszi, hogy itt voltatok, köszönjük meg a mellékszereplőknek, sziasztok!